Jó estét kívánok! Ma esti vitánk két vendége, Antal József, a Magyar Demokrata Fórum elnöke, és Kiss János, a Szabad Demokraták Szövetségének megbízott elnöke. Mindenekelőtt sokan érdeklődtek nálunk, miért maradt el a tegnapi vitaműsor. Azért, mert a mai vita résztvevői abban állapodtak meg, hogy tervezett két vitájuk helyett, ez lett volna kedden és csütörtökön, csak egyszer ma este vitatkoznak egymással. Ezért már most figyelmükbe ajánljuk, hogy holnap sem lesz vitaműsor, legközelebb egyben utoljára a mostani választások előtt, péntek este lesz választás előtti vita. Ma esti műsorunk vendégei úgy állapodtak meg egymással, hogy a vita témái kül- és belpolitika, politikai kérdések általában, és természetesen működtettük a szokásos telefonüzenet rögzítőket is. Stopperórát szerencsére ma sem kell használnunk a műsorban. Uraim, a választási kampány során akadtak meglehetősen negatív jelenségek. Időnként elszabadultak az indulatok, vagy elszabaduló félben vannak az indulatok. Gondolom, hogy ezek részben szoktanak nálunk, de hát nem is szükséges velejárói mindenképpen egy választásnak. Mit terveznek önök, az önök pártjai azért, hogy az előttünk álló napok, a kampány vége jobb vagy békésebb hangulatban teljen, és főleg, hogy a választások után ne csak béke, hanem békesség is legyen? Azt hiszem, hogy mind a két pártnak, de nem csak a pártnak, ennek a két pártnak, hanem a többi pártnak és az országnak is az az érdeke, hogy a választási kampány ne durvuljon el. Mind a két párt, és megítélésem szerint a többi párt is egyetért azzal, hogy véget kell vetni a személyeskedésnek, véget kell vetni mindazoknak a lépéseknek, amelyek akár emberileg, akár személyükbe sérthetik a résztvevőket, és úgy gondolom, hogy mind a két pártnak arra kell törekedni, hogy erről meggyőzze saját rokonszenvezőit és meggyőzze saját tagjait. A Magyar Demokrata Fórum felhívta helyi szerveinek figyelmét arra, és ezúton is kérem valamennyi velünk rokonszenvezőnek és tagjainknak a figyelmét. Arra felhívom, hogy kerüljék a választási harcnak azokat a módszereit, amelyek nem illenek egy európai demokratikus választási küzdelemhez. Igaz, hogy a választási küzdelemnek természetes velejárója, hogy versenyhelyzetbe a pártok egymással szembe foglalnak állást, az is igaz, hogy elkövetnek mindent annak érdekében, hogy legyőzzék a másikat, és erre természetesen sokféle módszer van. Mi azonban azt hiszem, hogy ebben egyetértünk, hogy annak véget kell vetni, hogy a személyeskedések és a sértegetések, nem is szólva a tettlegességekről, amire szerencsére azért kevés példákat előfordulhassanak. Itt nem csak arról van szó, hogy két párt, vagy a többi párt hogy vélekedik, ezért is írtunk alá a tegnapi napon egy megállapodást a választási harc eldurvulása elleni közös fellépésről, hanem az egész ország vet rossz fényt, hogyha a választási küzdelemben olyan hangok vagy olyan jelenségek ismétlődnek meg, amelyek a demokráciával nehezen illeszthetők össze. És ami még ehhez hozzájárul, az, hogy a választások után ugyanúgy le kell ülni az embereknek egy asztalhoz, a politikai ellenfeleknek, ahogy mi is most leültünk egymás mellé, vagy ahogy eddig is ültünk a műsorok, különböző politikai műsorokba, és az a helyes, ha olyan kapcsolat és olyan magatartás marad meg a politikai pártok között, akár ellenfelekről, akár vetélytársakról van szó, akár szövetséges politikai pártok képviselőiről, hogy nyugodtan tudjanak vitatkozni a későbbiekben az országgyűlésen is. Azt hiszem, hogy ez a cél, hogy ezt elérjük. Ha ezt nem tudjuk elérni, akkor ehhez kár lett volna felszámolni az egypártrendszert. Kiss János. Én úgy gondolom, nem
itt van a helye annak, és nem is most van az a pillanat, amikor meg kell vitatni, hogy kit mekkora felelősség terhel a választási kampány eldurvulásában. Tény, hogy a választási kampány nagyon eldurvult, és tény, hogy ez nem csak az abban résztvevő politikai pártokat, de mindenek előtt a két legjelentősebb pártot, a Magyar Demokrata Fórumot és a Szabad Demokraták Szövetségét érinti, hanem nagyon súlyosan aggasztja az ország lakosságát, választópolgárait, felkavarta a közvéleményt, és itt valaminnek történnie kell. Ezért a szabaddemokraták nagyon örültek annak, hogy a Fidesz a múlt héten kezdeményezte, hogy a 6 parlamenti párt képviselője üljenek össze és állapodjanak meg a választási kampány etikájának a rendezéséről, és nagyon örülünk annak, hogy a megállapodás megszületett. Nagyon örülök annak, hogy a Magyar Demokrata Fórum elnöke, Antall József úr itt a televízió nyilvánossága előtt is felhívta a fórum tagságát, szervezeteit arra, hogy tartsák be a választási kampány európai normáit, és megígérhetem, hogy mi is erre fogunk törekedni. Hadd tegyek még egy valamit ehhez hozzá. Én úgy ítélem meg, hogy itt nem csak az egymással vetélkedő pártoknak van dolga, hanem, hogy úgy mondjam, maguknak, a választó polgároknak is. Nagyon fontosnak tartom azt, hogy a választók különbséget tegyenek a között, amit egy-egy párt képvisel, és a között, amit róla mondanak. Nagyon fontosnak tartom, hogy ne annak az alapján ítéljenek a pártok jelöltjeiről vagy vezetőiről, amit a velük kapcsolatos rágalmazó röpiratok állítanak, hanem annak az alapján, amit róluk közvetlenül megtudhatnak. Én azt hiszem, hogy ma már jóvá tenni ezt a temérdek rágalmat, ezt a temérdek mocskot nem lehet, amit itt a legkülönbözőbb jelöltekre vagy politikai vezetőkre rászórtak, de mégis le lehet rázni akkor, hogyha a választópolgárokban, mint ahogy én ebben bízom, megvan az a bölcsesség, hogy félretolják ezeket a rágalmazó iratokat, ne törődjenek velük, és csak egy dologgal törődjenek, hogy mit képviselnek azok a pártok, amelyek között választaniuk kell. Jelző vagy névszó formájában mind a ketten említették a válaszban Európát, vagy azt, hogy európai. És azt hiszem, hogy mind a két párt azt hirdeti, sőt, az összes többi párt is azt hirdeti, hogy Magyarországnak csatlakoznia kell Európához, vissza kell térnie Európához. Mik az önök koncepciójának lényege, ha úgy tetszik, akkor miben különböznek egymástól a koncepcióik, azt tekintve, hogy milyen Európára szeretnének elsősorban támaszkodni, hogyan kívánnak visszatérni Európához, kik ebben a szövetségeseik az Európában való visszatéréshez, és hogyan látják ennek a közép-kelet-európai térségnek a jövőjét. Hát kezdhetem, bár azt hiszem, hogy jobb lenne, hogyha felváltva beszélnénk. Hát ezt javaslom, úgyhogy akkor mégiscsak is János kell megkérni, hogy kezdje el. Nem akarom, hogyha János úgy ítélte meg, tehát én elkezdem, de most csak röviden, és még visszavenném a szót. Ugyanebben a témában, kérem. Ugyanebben a tárgykörben. Én úgy gondolom, hogy az Európához való visszatérésnél ezt le kell szögezni, és így nagyon jól kapcsolódik az előző témához, hogy nem kell azt állítani egymásról, például a politikai pártoknak, hogy egyik kevésbé akar a Európához visszatérni, mint a másik. Tehát ez is beletartozik a választási etikába megítélésem szerint, hogy mindketten tisztában vagyunk azzal, hogy mind a két politikai párt nyilvánvaló, hogy az európai felzárkózásnak a híve. És egyik pártnak sincsenek mucsai ambíciói, és ezt most csak az élc kedvéért említem, hanem kifejezetten európai politikai pártok vagyunk, európai politikai normákat szeretnénk, és európai pártstruktúrákhoz kívánunk mindketten feltehetően alkalmazkodni. Ebből az következik, hogy mindjárt a választási etika jegyében nem szabad kétségbe vonnunk egymásnak azt, hogy mind a ketten
az európai felzárkózás hívei vagyunk. Én ennek jegyébe, és ebbe biztos vagyok, ezt elmondhatom, hogy meg vagyok arról győződve, hogy a Szabaddemokraták Szövetsége is európai pártként kíván a jövőben politizálni, és alkalmazkodni kíván egy európai pártstruktúrához, nyilván nem ugyanahoz, mint mihez, mert akkor miért lennénk különböző pártok. De ne vonjuk ezt kétségbe egymástól. Akkor Kis János megmondja a pártstruktúrát is, ugye? Erre nem gondoltam most hirtelenjében, azt szeretném mondani, hogy ezen a ponton én Antall Józseffel tökéletesen egyetértek. Én azt gondolom, hogy az Európához való felzárkózás, ez nyilván két különböző dolgot jelent. Van egy külpolitikai vetülete, és van egy belpolitikai. A belpolitikai vetületén azt értjük, hogy Magyarországon belül egy európai típusú, demokratikus rendszernek kell megszilárdulnia. Erről nyilván a későbbiekben majd fogunk beszélni. A külpolitikai vonatkozása a kérdésnek nyilván azzal kapcsolatos, az a hatalmi rendszer, amelynek Magyarország akarata ellenére a részese volt, felbomlóban van, illetve lényegében véve felbomlott, de ennek következtében az egész európai rendszer is felbomlott. Európa kettéosztottságának vége, nyilvánvaló, hogy a NATO és a Varsói Szerződés különállása ideiglenes dolgok. Itt egy új európai rendszer fog kialakulni, és az a kérdés, hogy mi képesek leszünk ebbe bekapcsolódni, és hogyan fogunk bekapcsolódni. Én azt hiszem, világosan kell látni, hogy a mi térségünk számára ez a helyzet hatalmas lehetőségeket, de nagy veszélyeket is magában foglal. A lehetőség nyilvánvalóan az Európához való csatlakozásban áll, a veszély abban áll, hogy ez a térség ketté szakadhat azokra az országokra, amelyek fel tudnak zárkózni Európához, és azokra, amelyek visszacsúsznak egy olyan balkáni állapotba, amely az első világháború előtt jellemezte ennek a térségnek egy részét. Én azt gondolom, hogy Magyarország számára a nagyon közeli jövőben a kritikus kérdés, amely majd el fogja dönteni, hogy fel tudunk-e zárkózni Európához, vagy pedig azok közé, az országok közé fogunk tartozni, amelyek visszasüllyednek a balkáni mocsárba, az lesz, hogy sikerül-e az országnak szilárd kormánnyal és szilárd parlamenttel rendelkezni. Erről kell majd mindenképpen beszélnünk. De van egy másik probléma, amelyel ugyanígy foglalkoznunk kell. Nekünk nem elegendő az, ha mi magunk tudunk Európához felzárkózni, míg a térség más részei, Románia például, ahol több mint 2 millió, több mint 2,5 millió magyar él, balkáni állapotokba süllyed vissza. Nekünk elsődleges érdekünk, hogy ez a térség a maga egészében részévé váljon az európai integrációnak, és azok a normák, amelyek Nyugat-Európában kötelezőek ma már, és amelyeket a nyugat-európai államok közössége egymással szemben is kikényszerít, kötelezőek és kikényszeríthetőek legyenek Romániában is, általában a szomszéd államokban. Hát azt hiszem, hogy most még az alapkérdés, az első kérdés, visszatérés és ennek a foka, azt hiszem, hogy még János nem utalt arra, hogy a Szabaddemokraták Szövetsége hogy kíván ebbe a kapcsolatrendszerbe, nem tudom, megváltoztathatjuk a sorrendet úgy is, hogy most beszélünk erről a bizonyos általános külpolitikai elhelyezkedésről. Hajlandó Kis János ezt elmondani, hogy végül is milyen erőkre kívánnak elsősorban támaszkodni? És gondolom, hogy utána ön is szívesen, persze. A Szabaddemokraták Szövetségének mindenek előtt az európai liberális pártokkal és a szociáldemokrata pártok egy részével vannak jó kapcsolataik, és azokkal a kormányokkal, ahol ilyen pártok jelen vannak. Ezeket a kapcsolatokat fogjuk igyekezni a választások után, akár a kormánytöbbség, akár az ellenzék részeként mozgósítani annak érdekében, hogy Magyarország helyzetét Európában rendezzük. Mindenképpen hozzá szeretném tenni, hogy véleményünk szerint Magyarországnak nem érdeke az, hogy egy meghatározott országhoz, vagy egy szűk országcsoporthoz kössük az Európához való kapcsolódás lehetőségét. Magyarországnak az az érdeke, hogy a nemzetközi
kapcsolatai széles skálán alakuljanak ki, hogy a támogatói, az európai hatalmi rendszer valamennyi pólusán jelen legyenek. Nyilvánvalóan nagyon fontos partnerünk lesz Németország, de nagyon fontos, hogy Franciaország, Olaszország, Nagy-Britannia, az Európán kívüli Egyesült Államok is ide tartozzék, de meg kell említenem azt a tényezőt, amelyről manapság már nem is szoktak említést tenni, amikor Magyarország jövőjéről beszélnek, és ez Oroszország. Azt a megjegyzést meg nekem kell tennem, hogy ezek az említett szociáldemokrata és liberális pártok ugyan sokfelé jelen vannak, de messze nem mindenütt szövetségesek egymással. Ez kétségtelen, az is igaz azonban, hogy Nyugat-Európában sok helyütt kialakult, létrejöttek már, néhol nagyon erősek, Dániában például, és létrejövőben vannak olyan szociál-liberális jellegű pártok, amilyen a Szabaddemokraták Szövetsége is. Azt lehet mondani, hogy a jövő a liberalizmus és a szociáldemokrácia között van Nyugat-Európában, és ezen a téren is jelentős átrendeződés lesz, ami megítélésünk szerint. Nem biztos, hogy Antal doktornak ez a véleménye, parancsoljon. Hát természetesen nem pontosan ugyanaz a véleményem. Annyit szeretnék megjegyezni, hogy megítélésünk szerint is a szociáldemokráciára igen nagy szükség van, és a magyar politikai életnek egyik nagy problémája a szociáldemokrata pártnak ilyen mérvű eltűnése, legalábbis a parlamentből ezáltal, hogy a 4% alatt maradt. Ez nyilvánvaló, hogy a potenciális szociáldemokrata szavazók részben a Magyar Szocialista Pártban maradtak, vagy ahhoz csatlakoztak, részben pedig a Szabaddemokraták Szövetségéhez, amelyiknek éppen a szociáldemokrata oldalát is hangsúlyozta Kis János. Ez a későbbiekben lehet, hogy változni fog a magyar politikai struktúrában, mindahogy minden oldalon elképzelhetők a későbbiekben még politikai mozgások és átrendeződések, de azt tényként kell elfogadni, hogy ma a Szabaddemokraták Szövetsége a szociáldemokrata és liberális mozgalmaknak a partnerpártja. Persze ez nem teljesen mereven, hiszen pont Franciaországban a liberális centrumnak egyik jellemzője az is, hogy ott például a kereszténydemokraták a liberális centrumhoz tartoznak, úgyhogy például ennek megfelelően hát nekünk is vannak ilyen jellegű partnerkapcsolataink is. Holnap érkezik hozzánk Giscard d'Estaing például, aki a centrumnak a vezetője tulajdonképpen, mert ott a kereszténydemokrata párt oda tartozik. De jól, a liberális frakció elnök az Európa Parlamentben. Liberális frakció elnöke az Európa Parlamentben, és hát vele ilyen értelemben is kapcsolatban vagyunk. Nekünk azonban a fő irányzatunk, amihez kapcsolódunk az európai partnerrendszerben a kereszténydemokrata néppárti irányzat, tehát Olaszországban kereszténydemokraták, Ausztriában néppárt, Németországban CDU, CSU, stb. És kapcsolatban vagyunk, miután az európai pártrendszerben, az Európai Demokrata Unióban együtt vannak a kereszténydemokrata pártok, a Franciaországból például Chirakék, vagy Angliából ehhez kapcsolódik aztán a skandináv országoknak, és Angliában a konzervatív vagy konzervatív liberális pártok. Tehát tulajdonképpen azt lehet mondani, hogy a magyar politikai életnek az egy szerencsés fejlődési iránya, hogy az európai balközép, centrum, jobbközép politikai térképen is elhelyezkednek ezek az új politikai formációk, és például a Kisgazdapárt és a kereszténydemokrata néppárt ezen keresztül kapcsolódik politikai filozófiájában a Magyar Demokrata Fórum, az függetlenül attól, hogy mely időszakban milyen szövetségi kapcsolatai voltak, vagy vannak helyi szinten, például ezeknek a pártoknak, de a fő európai irányzatokban együtt van a Magyar Demokrata Fórummal, ezekbe az európai szervezetekbe kérték felvételüket, és a választások után például így kialakulnak a magyar politikai életnek ezek a pártrendszerei, amelyek nyilvánvaló
későbbiekben is szerepet fognak játszani. Én azt nagyon fontosnak tartom, mert nyilvánvaló, hogy Európát a II. Világháború után tulajdonképpen, és főleg a Közép-Európa szempontjából is nagyon fontos térséget, a kereszténydemokrata és szociáldemokrata irányzatú pártok meghatározó szerepe, és bizonyos értelemben a mérleg nyelvét töltötték be a liberális mozgalmak. Úgyhogy én ezt szerencsés fejlődésnek tartom a magyar politikába, ezt a fejlődést, hogy ebbe az irányba haladunk, és lehet, hogy ez most sokaknak nem tetszik, vagy sokan úgy érezték, akár a közvéleményben, hogy az ellenzék egymással szemben áll, vagy az ellenzék miért nem tart össze. Tehát ennek vannak természetesen hátrányai, de vannak dolgok, amikben mi előbbre vagyunk, mint más szocializmusból kilépő országok, ahol például hatásosabb, nagyobb tömegmozgalmak vannak, akár Lengyelországban, de mi bizonyos értelemben előbbre vagyunk az Európához alkalmazkodó pártkeretek kialakulásában. Az önök külpolitikai kapcsolatrendszerében vagy gondolkodásában mennyire privilegizált ez az olasz és főleg a német kapcsolatrendszer? Egyáltalán nem privilegizált jobban, mint az ország kapcsolatrendszerébe. Mi természetesen úgy ítéljük meg, hogy ahogy gazdasági kapcsolatokban Magyarország számára rendkívül jelentős a Német Szövetségi Köztársaságnak a Német Szövetségi Köztársasággal fenntartott gazdasági kapcsolat. Szoros természetesen a kapcsolatunk Kohl kancellárral, épp úgy, mint más kereszténydemokrata politikusokkal. Szoros kapcsolatban vagyunk az olaszokkal, de ugyanilyen szoros kapcsolatban vagyunk akár a franciákkal is, és Chirac-kal, vagy Giscard d'Estaing úrral is, akik most jönnek, és ugyanígy természetesen a kisebb államokkal, Hollandiával, éppen úgy, mint az angol-szász országokkal. Angol és amerikai kapcsolataink szintén megítélésem szerint nagyon szilárdak. Ehhez hozzá szeretném azt tenni, hogy mi az Európai Egység híveiként kezdettől fogva az Európai Egység mozgalmakban is részt vettünk, és azt is hozzá kell tennem, hogy az európai mozgalomban, amelyiknek egyik alelnöke vagyok, de ezen túlmenően az európai közösséggel és minden más ilyen európai szervezettel is. Azt is hangsúlyozni szeretném, hogy amikor mi az Európai Egységről beszélünk, nem lennénk hívei egy olyan európai egységnek, ami szemben áll Észak-Amerikával. Tehát azt az Európa-centrikus, európai integrációs törekvést, amelyik szembenállást jelent egy határozott, megkülönböztető vagy alternatívaként fogja föl, ezzel nem értenénk egyet, ezt sokszor elmondtuk Amerikában is, itthon is. Tehát mi az atlanti gondolatot épp úgy egy fontos összetartó erőnek érezzük, hiszen 2 világháború bizonyította be, bármelyik ország bármelyik oldalon állt, hogy Észak-Amerika és Európa elválaszthatatlan egymástól. Ennek következtében egy új Európában, és feltehető, hogy még hosszú ideig szükség van az amerikai jelenlétre is, és az Egyesült Államok nagyon is pozitív szerepet tölthet be. Továbbá a közép-európai térségbe, ahol a szovjet politikai befolyás csökkenése és kihúzódása után természetesen van mindig vákuumveszély is, bár nem hiszem, hogy ez súlyosabban felmerülne. Itt is fontosnak tartjuk, hogy kiegyensúlyozott legyen a nyugat-európai jelenlét, beleértve természetesen Franciaországot, Angliát is, és Észak-Amerika is nagyobb érdeklődést. Annak a veszélye és következményei, hogy a II. Világháború alatt és a II. Világháború után olyan kevés érdeklődést mutattak az angol-szász hatalmak
Közép-Európa iránt, annak káros következményei voltak, és úgy gondolom, hogy ez egy külön tragédia, hogy nem érdekelte Közép-Európa nagyon sokáig a nagy tengeri hatalmakat, és mindig zokon vették tőlünk, amikor belecsúsztunk olyan hatalmi rendszerekbe, amihez tulajdonképpen semmi kedvünk nem volt. Képletesen szólva ennek most van ideje. Én azt gondolom, hogy szerencsés lenne a külpolitikából tovább lépni, de ha kívánja, akkor reagáljon erre. Nem, nyugodtan tovább léphet. Akkor viszont most mindenképpen ennek kell kezdeni a válaszadást. Mindenfajta Európához való csatlakozásnak azt gondolom az egyik alapfeltétele egy szilárd demokrácia Magyarországon. Ezek a választások, a 43 év utáni első szabad választások, ezek végül is eredményeznek egy legitim rendszert. De önmagában egy rendszer legitimitása még nem jelenti azt, hogy ott feltétlenül demokrácia van. Tehát a törvényeken és a demokrácián túl, a törvényekben megfogalmazott demokrácián túl, miben látja annak a garanciáit, vagy lehetőségeit, hogy Magyarországon tényleges demokrácia lesz? Én azt gondolom, azt kell mindenek előtt világosan látni, hogy a demokrácia nem egyszerűen azt jelenti, hogy több párt képviselői ülnek a parlamentben, és a többség kormányoz. A demokráciához szükség van arra is, hogy a kisebbségnek, mint parlamenti ellenzéknek, és mint parlamenten kívüli kisebbségeknek szilárd jogai legyenek, amelyek garantálják azt, hogy az ellenzék nem perifériára szorult pária a politikai életben, hanem részese, befolyásolója a hatalomnak, és abban a helyzetben van, hogy amikor a nép úgy kívánja, akkor fel is válthatja a kormánypártot a hatalmon. Magyarországon volt már arra példa, hogy parlament volt, de erős ellenzék nem volt, a parlamentben pária ellenzék ült, szociáldemokraták, kisgazdák a két világháború között, akik nem voltak képesek arra, hogy igazi politikai befolyással rendelkezzenek. Az új magyar parlamentben az ellenzék jogait, kiváltságait mindenképpen szilárdan rögzíteni kell. Ez az egyik dolog, amire a mi megítélésünk szerint szükség van. Szükség van ugyanakkor arra, hogy a sajtó, mindenekelőtt a tömegtájékoztatás, a televízió, a rádió függetlenné váljanak mindenfajta párturalomtól, a kormánypártok uralmától is, hogy ne ismétlődjék meg az a helyzet, amelyik a kommunista állampárt uralma idején fennállott, hogy a kormánypárt meghatározza azt, hogy mi jelenhet meg a televízióban, mi kaphat hangot a rádióban, az ellenvélemények pedig egyszerűen nem jelenhenek meg. Az a véleményünk, hogy olyan szabályokat kell alkotni, amelyek egyszerűen lehetetlenné teszik azt, hogy pártok a televíziót, rádiót befolyásuk alá vonhassák. Ezzel kapcsolatban vannak elképzeléseink, és egy tájékoztatási törvényjavaslatot fogunk a parlament elé terjeszteni. Ilyenfajta politikai feltételeken túl természetesen szükség van arra is, hogy létrejöjjön, hogy úgy mondjam, a társadalom lélektani környezet, amelyben a demokrácia működni tud. Ez lényegében véve azt jelenti, hogy el kell fogadniuk az embereknek azt, hogy valóban több párt létezik, el kell fogadnia a többségi párt tagjainak azt az érzést, hogy ők ugyan többségben vannak, de az egy pár százalékos többség, és van egy jelentős kisebbség, amelyik szintén maga mögött tud jelentős, milliós, többmilliós társadalmi támogatást, és ennek megfelelően el kell fogadni a politikai együttélést. Ez nem szabályok kérdése, ez nem törvények kérdése, ez egy gyakorlat kérdés, aminek ki kell alakulnia, és ez az, amiben az én megítélésem szerint hihetetlen felelőssége van a politikai pártoknak. Egyszerűen Magyarországon nincs komoly hagyománya annak, sőt, tulajdonképpen a ma élő generációk életében egyáltalán nincsen hagyománya annak, hogy egy ország közvéleménye több párt között szilárdan megoszlik, és ezek tartósan együtt élnek egymással, képesek tudomásul venni, hogy más világnézetek, más politikai eszmények,
más életmódok, más kultúrák is léteznek az országban, és azokat is megilleti a befolyás, a hatalom egy része. Azt hiszem, hogy ez az, aminek itt ki kell alakulnia. Két dolgot muszáj megjegyeznem. Az egyik az, hogy mi biztosítja egy parlamenti ellenzéknek a demokratikus szerepét és lehetőségeit egy olyan esetben A pont, ha ez nagyon kis százalékarányban van jelen a parlamentben egy adott kormánykoalícióval szemben, tehát az mondjuk kevesebb, mint 20%. A másik, hogy mennyiben várható el bármilyen magyar parlamenti ellenzéktől az, hogy a szó pozitív értelmében felelős ellenzék legyen, tehát hogy egy kényszerpályára, bizonyos értelemben kényszerpályára terelődött ország, kormány és parlamenti többséggel szemben ne igyekezzen a minden bizonnyal fogytán lévő lakossági türelmet meglovagolni. De két kérdés nagyon távol áll egymástól, azt gondolom, ezekre külön kell válaszolni. Az elsőre a válaszom az volna, hogy bizonyos fajta parlamenti előjogokat egy viszonylag kicsiny kisebbség számára is fenn kell tartani, biztosítani kell azt, hogy fontos parlamenti bizottságok élén például ellenzéki pártok képviselői üljenek. Ez csak példaképpen mondom, én nekem az a véleményem, hogy ennek a feltételnek akkor is teljesülnie kell, hogyha az ellenzék csupán 20%-ot tesz ki a parlamentben. Ugyanígy azt gondolom, hogy biztosítani kell azt, hogy az ellenzéknek, még ha csak 20%-os is, szava legyen olyan állami tisztségek betöltésénél, amelyek nem kormány tisztségek. Ha például a Magyar Nemzeti Bankot elválasztják a kormánytól, és a Nemzeti Bank elnökét a parlament választja meg, akkor nem helyes az én megítélésem szerint a bank elnökét úgy megválasztani, noha jogilag lehetséges, hogy a kisebbségnek ebben ne legyen szava. De ezt csak példaképpen említettem meg. Tehát azt gondolom, hogy egy 20%-os kisebbség számára is lehet olyan jogokat biztosítani, amelyeknél fogva tényező a parlamentben, noha csak 20%-kal rendelkezik. Ami a másik kérdést illeti, hogy mi garantálja, hogy ez az ellenzék felelős módon fog viselkedni, erre azt tudom válaszolni, hogy erre jogi garanciákat teremteni nem lehet. Erre csak politikai garanciák születhetnek. Ez azokon a pártokon múlik, amelyek az ellenzéket alkotják. A magam nevében azt tudom mondani, hogy noha nem tudom, hogy ha 10 nap múlva vagy 20 nap múlva esetleg ennél az asztalnál fogunk ülni és beszélgetünk, akkor mint a leendő ellenzék vezető pártjának a képviselője leszek-e itt, vagy pedig kormánykoalíciós tárgyalások résztvevője, de az bizonyos, hogy a Szabaddemokraták Szövetsége, ha ellenzéki párt lesz, akkor felelős párt lesz, és azt hiszem, hogy ez nem puszta ígérgetés, hanem olyan politikai tapasztalatokra hivatkozhatom, amelyek ezt alátámasztják. Ugye a Szabaddemokraták Szövetségét úgy ismerik, mint egy engesztelhetetlen, radikális, kemény pártot, és valóban, ami a rendszerváltás kérdését illeti, ebben mi nem ismertünk tréfát, ebben mi nem ismertünk kompromisszumot, és sokkal messzebb mentünk el, mint bárki más. Ugyanakkor azonban a Szabaddemokraták Szövetsége abban a pillanatban, hogy a Magyar Szocialista Párt az átalakulási kongresszusakor összezsugorodott, és nyilvánvalóvá vált, hogy itt hatalmi vákuum keletkezett, ezt felismerte, kimondta azt, hogy az országnak kormányozhatónak kell maradnia, és ennek megfelelően viselkedett a kormánnyal szemben. Nekünk éles küzdelmeink voltak ezzel a kormánnyal, például a lehallgatási botrány, a belügyi botrány kapcsán, támadtuk ezt a kormányt nagyon sok más ügyben is, privatizációs ügyekben és így tovább, de mindig következetesen tartózkodtunk attól, hogy népszerűtlen intézkedéseit csak azért támadjuk, mert azok népszerűtlenek, csak azért hívjunk össze az utcán embereket, rendezünk ellene tüntetést, mert az intézkedései népszerűtlenek. Nagyon nehéz helyzetben vagyok, mert Kis János olyan kedvet csinált az ellenzéki szerepkörhöz, olyan védőbeszédet tartott az ellenzéki politika mellett, mindenki már arra készül, hogy itt ellenzékbe akar lenni a leendő parlamentben. Nem, mint mondottam, nem tudom, hogy hol leszünk a jelenlő parlamentben. A kedvet ahhoz csináltál, úgyhogy egész kedvet kaptam, hogy egy ilyen hát ellenzéknek kell lenni.
Bocsássa meg, ön el tudja ezt képzelni? El tud képzelni a helyzetet a választások után? Hogy a Demokrata Fórum lesz. Hát minden párt lehet ellenzékben. De ezt majd eldöntik vasárnap a választók. Most visszatérve a Élctől eltekintve, úgy gondolom, hogy a demokrácia működésének valóban alapfeltétele, és ezt nagyon sokszor elmondtuk ezekben a napokban, és én magam is elmondtam, amikor arról volt szó, hogy koalíció vagy nem koalíció, hogy abban biztos, hogy egyetértenek a nagy pártok, hogy Magyarországon a demokrácia alapfeltétele, hogy kormányzó képes ellenzék is legyen mindig, tehát guvernamentális gondolkodású ellenzék alakuljon ki. Egyetértek abban, hogy nincs igazi politikai demokrácia ott, ahol egy tömegpárt alakul, és utána a másik párt mindig esélytelen. Eséllyel rendelkező ellenzéki pártokra van szükség, és a magyar politika történetének mindig azért tartottam az 1875-ös esztendő történészként is tragikus évnek, amikor Tisza Kálmán egyesítette a két pártot, mert addig Magyarországon megvoltak a kétpólusú politikának a feltételei, és akkor alakult ki egy rossz reflex 1875 után a nagy tömegpárt és a kormányra esélytelen ellenzék, amelyik szükségszerűen improduktívá és egy ilyen céltalan irányba viszi. A Horthy Irának is nagy politikai hibája volt, az úgynevezett egységes párt, amelyik mellett a már említett kisebb kormányzásra esélytelen pártok alakultak ki. Tehát ebben egyetértünk, azt hiszem, hogy nagyon fontos, hogy a politikai életbe, a parlamentbe valóban egy politikai váltógazdaságnak a feltételei alakuljanak ki, és ezért nevezték a szabaddemokraták is kényszerházasságnak, amit mi elfogadtunk az esetleges koalíciót, de most még nem akarnék ebbe belemenni. Én majd mindent szeretnék. Jó, de hát addig is. Minden esetre ezzel egyetértek, hogy nagyon fontos. De én egy igazi demokrácia kialakulásának a feltételei közé sorolom azt is, hogy maga az egész államapparátusban érvényesülni kell a parlamentáris demokrácia szabályainak, törvényesség, stb. Tehát a jogállamiság feltételeinek, és ezt össze kell kapcsolni egy nagyon jó önkormányzati rendszerrel. Tehát demokrácia csak úgy képzelhető el, egy igazi demokrácia, ha a központi kormányzás mellett valóban élnek az önkormányzatok, és ezért hihetetlenül fontos lesz, hogy Magyarországon az önkormányzati választásokkal valóban kicserélődjék, és átalakuljon az egész közigazgatási apparátusban a választott személyek száma, újra érezhessék ott is az emberek, hogy bizalmukat élvező embereket választanak. Egyetértek azzal, hogy a sajtó a demokráciának egyik, nem a Montesquieu-i értelemben, de hatalmi tényezője. Továbbá abban, és arra szeretnék utalni, hogy van azonban mindennek egy alapvető része, hogy igazi politikai demokrácia csak ott működhet, ahol egy széles középréteg és egy jómódú, széles értelembe vett középosztályra épülhet a parlamentáris demokrácia, és ezért kell arra törekedni, nem a régi hivatalnak értelemben, hanem a parasztságtól, a szakmunkásokon keresztül egy nagyon széles középréteg, amit látunk minden működő demokráciában, hogy ilyen bázisra lehet csak építeni, mert ahol elkeseredett szegénység van tömegeiben, ott politikai demokráciát igazán nem lehet kiépíteni. Úgyhogy ennek ez a tulajdonképpeni társadalmi alapja, és csak ott lehet működőképes politikai demokrácia, ahol ennek is megteremtjük a feltételeit. Úgyhogy én azért úgy gondolom, hogy erre is törekedni kell, és egy ilyen politikával, egy ilyen kormánynak a megalakításával
lehet ebbe az irányba előrelépnünk. Nagyon sok felé el lehet innen indulni. Az ember persze, hogy szeretne a koalícióról beszélni, de ezelőtt engedje meg, hogy valamit megkérdezek azzal kapcsolatban, hogy most mondott. A Demokrata Fórum gazdaságpolitikájában vannak tényleges elképzelések arról, hogy ezt az elszegényedést hogy lehetne nagyon gyorsan megállítani, illetve azt, hogy a mindennapi megélhetés az úgynevezett középrétegnek nagy gondot okoz ma Magyarországon? Igen, hát ugye mi a politikai programunkba és a gazdasági programunkba is beillesztettük éppen a kereszténydemokrata pártoknak a politikai programjához hasonlóan a szociális piacgazdaság fogalmát. Itt tényleg a köztünk lévő vita kiélezése nélkül említem meg, hogy meglepetéssel hallottam Bar Tamástól az előző programban, hogy a Szabaddemokraták Szövetsége is most már használja a szociális piacgazdaság fogalmát. Még néhány héttel ezelőtt szakemberei ezt másképp értékelték, de hát ez természetesen nem kell kisajátítani fogalmat, ennek csak örülni lehet. Megengedő Kis János erre reagáljon ezen a ponton, hogy utána ön folytatja, parancsoljon. Én azt hiszem, igen, azt gondolom, hogy nem a szóhasználat az érdekes, hogyha összehasonlítjuk a Demokrata Fórumnak programjának a szociálpolitikai részét, a Szabaddemokraták programjának a szociálpolitikai részével, akkor teljesen független a szóhasználattól azt találjuk, hogy a Szabaddemokraták programja közelebb áll ahhoz, amit Nyugat-Európában szociális piacgazdaságnak nevezünk. Ugyanis tartalmazza azt a fajta szociális védőhálót, biztonsági hálót, amelyet az államnak, a társadalomnak, mint közösségnek azok számára kell nyújtania, akik a piacon érvényesülni nem tudnak, akik átmenetileg vagy tartósan elesett helyzetbe kerülnek. Én, ha jól olvastam a Demokrata Fórum programját, ott főleg olyan fajta intézkedések szerepelnek, szociálpolitikai intézkedések körében, amelyek a tulajdonosokat, illetve az amúgy is foglalkoztatottokat segítik, adó, kedvezmények és hasonlók. A szociális piacgazdaság véleményem szerint nem ebben áll. Még valamit majd szeretnék ezt hozzátenni, de látom, hogy vissza akarja adni. Hát szeretném, mert tulajdonképpen csak arról, hogy azt gondolom, hogy sportszerű volt, hogy ön erre reagálásról, mert láttam, hogy reagálni akar, de a doktornál volt a szó, tessék. Azt hiszem, hogy nem erről van szó. A szociális piacgazdaság az nem ezt jelenti. A szociális piacgazdaság az valóban a össztársadalmi érdekek figyelembevételével alakított piacgazdaságot jelenti, egy szélesebb értelembe vett piaci mechanizmust. A szociálpolitika és a szociális háló, ez természetesen benne van mindenben, hiszen most nem akarok elméleti fejtegetésekbe bocsátkozni. Éppen az az érdekes az utolsó évtizedek fejlődésében, ahogy a szociáldemokrácia a piacgazdaság irányába fejlődött, fenntartva a szociális hálót, sőt, ma a liberalizmus is beépíti magát a szociális elemet a rendszerébe, és természetesen a kereszténydemokrata irányzatok, ahol ez mondjuk még erősebben jelentkezik. Én úgy gondolom, hogy itt két különböző dologról van szó. Az egyik, hogy a legjobb szociálpolitika mindig a legjobb gazdaságpolitika. Az a gazdaságpolitika, amelyik munkaalkalmakat tud teremteni, felélénkíti a gazdasági életet, és a gazdasági élet élénkítésével minél több munkahelyet teremtő vállalkozás, stb. Minél kisebbé teszi azt a réteget, amelyiket a szociális hálónak kell felfognia, és amelyik az elesettek sorába tartozik. Ez azonban természetesen nem jelenti azt, hogy a gazdasági intézkedések mellett ne lennének olyanok, akiket már nem tud a gazdasági élet foglalkoztatni, és biztosítani kell ehhez az állami beavatkozást is a helyes szociálpolitika kialakításába, és minden más rendelkezésre álló eszközt. Én úgy gondolom, hogy a Magyar Demokrata Fórum egész szellemiségéből és az egész gondolatvilágából következik, hogy nagyon is nagy súlyt helyez a szociális szempontokra és a szociális rendszer
kialakítására. Mi úgy gondoljuk, hogy a gazdasági életbe rendkívül fontos a kis- és középüzemek fejlesztése, új munkahelyek teremtése, tehát leszorítani minél inkább a gazdasági struktúra átalakításával kiesőknek a számát, minél kevesebbet kelljen a szociális hálónak felfognia. Az emberekbe persze hát ennek a következő lépése, hogy megfelelő munkanélküli segéllyel, átképzési segéllyel kell biztosítani, hogy azokat, akik egy ilyen átalakulásnál kiesnek ebből a termelés rendjéből, azoknak a minél előbbi beilleszkedését lehetővé tegyük a megfelelő átképzéssel. Én azt gondolom az ön kérdésére visszatérve, hogy senki itt komolyan nem remélheti, hogy a következő években olyan gyors javulás fog bekövetkezni, akár a legjobb gazdaságpolitika esetén is, amik nagyon széles rétegeket megkímélhet mindazoktól a súlyos terhektől, amelyeket már eddig is viselni kellett, és amelyeket ezután is viselni kell majd. Nyilvánvaló például, hogy becsületes párt nem állíthatja, hogy Magyarországon a munkanélküliség a következő években nem fog növekedni. Azt hiszem, bárki kerül kormányra Magyarországon, akár jó gazdaságpolitikát folytat, akár rossz gazdaságpolitikát, a munkanélküliség átmenetileg növekedni fog, akár jó infláció ellenes politikát folytat, akár ügyetlent az inflációt rövid idő alatt leszorítani az elviselhető 3-4%-ra, senki sem tudja. Én azt gondolom, hogy ebből egy nagyon fontos tanulság adódik a magyar demokrácia jövőjére nézve. Nagyon nehéz lesz a legszélesebb bázissal rendelkező kormánynak is, nagyon nehéz lesz társadalmi támogatást szereznie, széleskörű társadalmi támogatást szereznie egy olyan politikához, amely az emberek nagyon jelentős része számára rövid távon csak rosszat fog hozni, annál is inkább, mert a megelőző kommunista kormányok itt most már több mint egy évtizede csak ígérgették a javulást, és egyre másra adakolták az életkörülmények rontását. Azt hiszem, hogy a demokrácia megszilárdulásának ilyen körülmények között egy rendkívül fontos további feltétele van még, ez pedig az erős, független szakszervezetek létrejötte. Ahhoz, hogy a munkavállalók vagy a munkahelyekről ideiglenesen kiszorulók elfogadhassák azokat a kényszerintézkedéseket, amelyeket a kormány óhatatlanul meg fog hozni, ahhoz arra van szükség, hogy ezeket ne úgy éljék át, mint a fejük fölött idegenek által hozott intézkedéseket, hanem ezeket meg lehessen tárgyalni az ő saját, igazi képviselőikkel. Ehhez pedig erős, alulról építkező szakszervezetekre van szükség, és a Szabaddemokraták Szövetségének az egyik első dolga lesz, akár a kormánytöbbség részévé válik, akár az ellenzékben lesz, ezt meghirdettük már korábban, hogy harcot indítson azok ellen, az államszakszervezetek ellen, amelyek ma betöltik a szakszervezeti szervezkedési terét, és hogy segítse a független, alulról építkező szakszervezetek kialakulását. Szeretném a figyelmünkbe ajánlani, hogy körülbelül 10 percünk van hátra, és egy pár dologról még mindenképpen beszélnünk kellene. Annyit szabad itt megjegyezve. Én egyetértek természetesen a szakszervezetek szerepével, és az egész szabadelvű állam és annak bármilyen változata, tehát egy demokratikus állam, szabadelvű jogállam és egy társadalom másképp nem működhet, csak egyensúlyban. És ennek az egyensúlynak alapfeltétele a megfelelő szakszervezeti mozgalom. Én úgy látom, hogy a független szakszervezeti mozgalmak Magyarországon nem tudtak még áttörni, és nem tudták elfoglalni a helyüket. Egyelőre a munkásság érdekvédelme megoldatlan, és a dolgozó társadalom nagy tömegeinek az érdekvédelme megoldatlan. Egyik oldalon még nem alakultak át
az eddigi szakszervezetek, ugyanakkor azoknak a szétesésére senki nem számíthat, hiszen bizonyos érdekrendszerekbe kötődnek ahhoz is a dolgozók különböző kedvezmények és egyebek révén is. Tehát azoknak az alulról való újraválasztása, átalakítása réteg szakszervezetekké. A másik dolog pedig, hogy a független szakszervezetek tulajdonképpen az értelmiségi alkalmazotti körökön nehezen törtek át, és a harmadik, a munkás tanácsok léte is fontos, természetesen, és ezt nagyon fontos hangsúlyozni, semmiféle önigazgató jugoszláv modell nem képzelhető el, csak arról lehet szó, hogy az átmeneti időszakban, ameddig kialakul egy egészséges szakszervezeti mozgalom, ezeknek az munkahely védelmi, vagy még inkább a munkás érdekvédelem kontrolláló szerepét lehet betölteni. Ebből a három elemből kell kiépülni a leendő új magyar szakszervezeti mozgalomnak, ami nélkül nincs demokrácia. Szóval az embernek az a benyomása, legalábbis nem tudom természetesen az önöké mi, hogy ez egy fáradtan felszabaduló ország. A választási harc, időnként az elszabaduló indulatok, időnként a megérhetési nehézségek, azok sok emberben elnyomják a folyamat nagyszerűségét. És nem érzékelhető a folyamat. Rossz kedvű forradalom. Hát lehet így is mondani. Sokan csodálkoznak külföldiek, hogy miért nem vagyunk lelkesebbek. Igen, de azt gondolom, hogy azokban, akik pártokban, meg parlamentben gondolkodnak, hosszú ideig az volt az aggodalom, hogy túlságosan sok kis párt lesz a magyar parlamentben. Ez az aggodalom a jelenleg kialakult helyzet alapján alaptalannak bizonyult. Ugyanakkor nagyon sok nézőnk kérdezi, és ez a kérdés itt ma este megkerülhetetlen, bármennyire is célszerűtlen, bármennyire is nagyon nehezen várható, hogy a legteljesebb őszintességgel válaszoljanak rá. Nagyon sok nézőnk kíváncsi arra, hogy önök hajlandóak-e, adott esetben kívánnak-e koalíciót egymással. Ez lenne az az úgynevezett nagy koalíció. Az illem az diktálja, ne haragudjon. Most azért kell önt megkérdeznem, mert ezek a választások első fordulóját önök nyerték. Hát először is azt szeretném mondani, hogy mi az előzőekből következően úgy gondoljuk, hogy Magyarországnak és a magyar demokrácia érdeke az lenne, hogy ez a két párt, amelyik jelenleg a legnagyobb két pártként áll a választások első fordulója után, ne legyen egymásnak a koalíciós partnere. Egyszerűen az előző kérdés megtárgyalásából, hogy szükség van egy kormányzó pártra, és szükség van egy kormányzó képes ellenzékre. Tehát a demokrácia alapszabályai szerint, és a jól működő demokrácia alapszabályai szerint az ország érdeke természetesen normális körülmények között egyértelműen mindig ezt kívánna. A következő kérdés az, hogy olyan politikai a koalícióban, megítélésünk szerint, az a célszerű, hogy olyan koalíciós partnerek legyenek egymás mellett, akik egymáshoz közelebb állnak politikai gondolkodásban, politikai programokban, és egymással szorosabb szövetségre képesek. Mi most csak országos értelemben választási szövetséget kötöttünk a Kisgazdapárttal és a Kereszténydemokrata Néppárttal. Elvileg úgy gondoljuk, hogy ha ez a választási szövetség kapna egy olyan többséget, amely kormányzóképessé teszi, akkor az ország érdeke azt kívánná, hogy ilyen kormány képviselje az országot, illetve hogy ilyen kormánya legyen. A pillanatra hány százalékot tart ön kormányzóképességnek? Hát nyilvánvaló, hogy egy csak abszolút többség jöhet szóba. De milyen fokú? És a kérdés az, hogy a mai magyar alkotmány úgy van megalkotva, és a parlament végül is úgy fogadta el, hogy olyan törvények minősülnek alkotmányerejű törvényeknek, tehát igényelnek kétharmados
többséget, hogy számos vonatkozásban, és ez független a mi egymáshoz való viszonyunktól, meggyőződésem szerint, ha ezen nem tudunk változtatni, Magyarország kormányzó képtelen lesz. Kormányozhatatlanná válik, mert olyan széles körre terjeszti ki jelenleg a kétharmados többség szükségességét. Gondolok itt az elmúlt időszak és az Alkotmánybíróság állásfoglalásaira, hogy bármelyikünk kerülne kormányra, akár vagy együttesen, ezen módosítani kellene, hogy valóban csak azok legyenek a kétharmados többséget igénylő, az alkotmány maga. Tehát, ha jól értem, mondok, hogy számítva a majdani ellenzék együttműködésére ebben a bizonyos szavazásban, úgy gondolja, hogy ha ezt sikerül megváltoztatni, hogy bizonyos dolgokhoz kétharmados többséggel, akkor nem tartja nélkülözhetetlennek azt, hogy 66,7%-a legyen pontosan az önáltalánozott koalíciónak. Mindahogy egy normális országban nem is igényelnek a parlamenti kormányzáshoz 61 néhány százalékos kétharmad többséget, hanem általában az 51 néhány, most a parlamenten belül értve persze ezt a mandátumok eloszlásába, kormányzóképes. Abban az esetben, ha Magyarországon két olyan lehetőség van, amikor ennek a két politikai pártnak, tehát a mi pártjainknak egymással való koalíciója szükségessé válik, az egyik egy patthelyzet, amikor egyszerűen a két párt erőviszonyai úgy alakulnak, ez az egyik. A másik pedig, amikor egy olyan krízis következik be az országban, hogy felelősséggel mindkét párt csak úgy ítélheti meg, hogy a demokrácia megmentése érdekében, és egy állam az ország megmentése érdekében kénytelenek egy nagy koalíciót megalkotni. De egy ilyen nagy koalíció az mindig csak rövid időre szólhat, és mindig csak egy válság kezelésére. Mert ez lehet bőven példát találni, amikor Nyugat-Németországban, ugye szocdem, kereszténydemokrata, általában nem nagyon jól működnek az ilyen pártok. Ha ilyen helyzet következik be, a Demokrata Fórum nem zárta soha ki. Mi mindig egyértelműen azt mondtuk, hogy az ellenzéki politikai pártokkal, ugye akkor még választások előtt is, mi koalíciót nem zárjuk ki, vannak olyan politikai pártok, amelyek közelebb áll hozzánk, és amelyekkel szívesebben alkotnánk koalíciót, és ezt eléggé megindokoltam a demokráciáról alkotott felfogásba közösen, Kis Jánossal, hogy miért tartjuk ezt jobbnak, és ebben a válság helyzetben, és egy ilyen szituációban nem lehet kizárni. Természetesen ennek megvannak a konzekvenciái, és a konzekvenciákat úgy kell levonni, hogy a személyi összetétele egy ilyen nehéz, nagy koalíciós kormánynak mindig olyannak kell lenni, hogy együttműködésre képes emberek alkossák. Csak szeretném jelezni, hogy lehet, hogy a nézők hallják, hogy valamit elkezdett bugni a stúdióban, de ennek semmi köze nincs a műsorhoz. Én most hallottam Antall Józseftől a legtöbbet erről a koalícióról. Nem tudom, hogy ön hogy van vele. Attól félek, hogy az idő most már nagyon rövid, és ezért igyekszem rövidre fogni a szavaimat. Mindenek előtt kell egy futó megjegyzést tennem a választási együttműködésekről. Ez a megjegyzés abban áll, hogy tudva levőleg a független kisgazdapárt igen sok megyei szervezete nem a Demokrata Fórummal, hanem a szabaddemokratákkal kötött választási egyezséget, és ezt végül is a párt elnöksége is, amennyire tudom, tudomásul vette. De ezt csak zárójelben jegyzem meg. Volt a politikai bizottsági ülés. Ezt csak zárójelben jegyzem meg, mert nem ehhez szeretnék igazándiból hozzászólni. A mi álláspontunk az, hogy abban a rendkívül bizonytalan helyzetben, ami ma magyar politikai helyzetben, ami ma Magyarországon van, és amelyben nem zárható ki, bár nem biztos, hogy a Demokrata Fórum és a Szabaddemokraták Szövetsége egymás nélkül nem tud kormányt alakítani, és amelyben ez az eshetőség
a közvéleményt erősen nyugtalanítja, felelős politikai párt nem teheti meg, hogy nem jelenti ki világosan és egyértelműen, hogyha a szilárd kormány létrejöttéhez ez szükséges, akkor hajlandó a másikkal együtt működni, közös kormányt alakítani. Mi ezt a választási kampány kezdetén megmondtuk már annak ellenére, hogy tudtuk, és így is volt, hogy a mi legfőbb választási riválisunk a Demokrata Fórum. Erről ennyit. És hogyha még volna egy percem... Egy pillanat. Mi sem mondtunk soha mást. Ha esetleg még volna egy percem, akkor hadd kanyarodjak vissza ennek a beszélgetésnek a legelejére. Én azt szeretném még egyszer mondani, hogy rendkívül fontosnak tartom hogy a vasárnapi választásokon a választók tudatában legyenek annak, hogy semmifajta rágalmazó röpirattal, ami a kezükbe került, nem szabad törődniük, ezeket megvetéssel félre kell dobniuk, és csak azon az alapon kell szavazniuk, amit a jelöltekről közvetlenül megtudtak, amit az érintett politikai pártokról közvetlenül tudnak. Ezen kívül azt szeretném még mondani, hogy több választókerületben olyan röpirat is terjedt, amelyik szerint X jelöltet, vagy Y jelöltet, mondjuk Magyar Bálintot, a szabaddemokraták jelöltjét nem érdemes Zuglóban megválasztani, mert ő az országos listán úgyis be fog kerülni a parlamentbe. Én arra szeretném a választók figyelmét felhívni, hogy az ilyenfajta röpiratokkal sem szabad törődniük. Azért, mert hogyha ezen az alapon nem választják meg Magyar Bálintot, akkor egy másik szabaddemokratát ütnek el a parlamentbe jutástól. Én azt kérek minden választótól, hogy semmi mással ne törődjön, mint azzal, amit a jelöltekről, a pártokról közvetlenül megtudott, ne törődjön az ilyenfajta röpiratokkal. Köszönöm. Semlegeset mondhatok? Természetesen, nem csak semlegeset. Azt szeretném mondani, hogy a magyar demokráciának és a Magyarország képének az érdekében is azt kérjük, hogy minél többen menjenek el választani. Érezzék úgy, hogy április 8-án nagyon fontos, hogy minden magyar választó, aki csak teheti, menjen el választani és szavazzon lelkiismerete szerint. Ez mindnyájunk közös érdeke, és ez a magyar jövőnek és a magyar demokráciának az alapvető célja. És azt hiszem, hogy ebbe egyet kell minden politikai pártnak érteni. Van még egy utolsó kérdés, de nem tudom, hogy nagyon fontos, amit mondani kell. Parancsolj. Az utolsó kérdés az, hogy az is ezzel foglalkozik. A felmérések szerint nagyon sokan minden percig nem döntötték el azt, hogy kire szavazzanak majd a választások második fordulójában. Az utolsó kérdés az, hogy mit kívánnak önök mondani azoknak a szavazóknak, akik esetleg még nem az önök pártjának hívei, meg nem tudják, hogy kire szavazzanak, még mindig mérlegelnek, még mindig gondolkodnak. Ha úgy tetszik, most van egy lehetőségre, hogy megfogalmazzák, vagy azt legmarkánsabban, ami megítélésük szerint az önök pártjának legnagyobb vonzereje, vagy legnagyobb erénye, vagy amiben az önök pártja legmarkánsabban különbözik a másikuk pártjától. Ugye a műsor előtt sorshúzással eldöntöttük, hogy az utolsó kérdésre először Antal József válaszol. Én úgy gondolom, hogy azoknak a választóknak, akik még nem döntötték el, vagy akik már egyszer szavaztak, én csak azt tudom mondani, hogy a Magyar Demokrata Fórum egy olyan európai, politikai, parlamentáris párt kíván lenni, és így működik most, és így kíván a jövőben is működni, amelyik az országban érvényesíteni kívánja a biztonságérzést, a szakértelmet, és minden vonatkozásban az emberi és állampolgári jogok érvényesülését. A Szabaddemokraták Szövetsége kérlelhetetlen ellenfele volt a pártállamnak, és kérlelhetetlenül küzdeni fog az utolsó maradványok eltávolításáért is, akik aggódnak amiatt, hogy a helyi hatalom érintetlenül megmarad, akik aggódnak amiatt, hogy a Magyar Szocialista Pártot még mindig nem számoltatták el a vagyonával, biztosak lehetnek benne, hogy a Szabaddemokraták Szövetsége mindent meg fog tenni azért, hogy a hatalmaskodók eltűnjenek, és hogy a
Magyar Szocialista Pártot és társszervezeteit is elszámoltassák a vagyonukkal, és ez a vagyon visszaszálljon jogos tulajdonosára, a magyar népre. Ugyanakkor, amikor a rendszerváltás terén a Szabaddemokraták Szövetsége kérlelhetetlen és következetes volt, hajlékony és kompromisszumkész volt és lesz a szilárd, erős kormány megteremtése terén, akár része lesz a kormánytöbbségnek, akár pedig az ellenzék padsoraiban fog helyet foglalni. Én köszönöm önöknek ezt a szelíd és békés, de a hangsúly és nézetkülönbségeket, véleménykülönbségeket azért tükröztető beszélgetést, és mind a kettőknek és mind a kettő pártjának sok szerencsét kívánok vasárnapra. Figyelmükbe ajánljuk még, hogy holnap után pénteken, április 6-án este 21 órakor itt a TV1-en lesz a választás előtti utolsó, ezúttal 90 perces vitaműsor. A résztvevők a 6 parlamenti párt vezető személyiségei. A témák: demokrácia, jövő, parlamentarizmus, és ami még a kérdések alapján majd hozzájön. Kérdéseiket pénteken, tehát holnap után 8 és 16 óra között várjuk a 131 79 97-es telefonszámon. Köszönöm még egyszer, köszönjük a figyelmet, viszontlátásra!